Most jöttél ki az öltözőből, elég hosszan bent voltatok magatokban. Mi hangzott el, milyen a hangulat bent? Hát elképzelhetitek, hogy milyen a hangulat. Azt beszéltük meg, hogy abszolút önkritikusnak kell lenni, mert elfogadhatatlan a szurkolókkal szemben, a magyar labdarúgás szeretőkkel szemben, illetve nyilván saját magunkkal szemben is ez az eredmény. Az első perctől kezdve megpróbáltunk egy más mentalitással neki menni a németeknek, mint ahogy azt próbáltuk az Európa-bajnokság alatt, próbáltuk őket az első perctől kezdve letámadni. Az első fél időben ettől függetlenül megszerezték a vezetést, illetve volt 2-3 azért ciszta helyzetük, de mégis úgy gondolom, hogy az első fél idő még ennek tükrében is elfogadhatóbb volt, mint a második fél idő, ahol abszolút szétestünk. Úgyhogy tényleg csak azt tudom mondani, hogy önkritikusnak kell lennünk. Tudjuk nagyon jól, hogy ez a mai produkció, ez elfogadhatatlan, szégyenteljes saját magunkkal szemben is, illetve ismétlem a magyar labdarúgással szemben. Talán ez olyan szempontból a keddi mérkőzés egy jó lehetőség arra, hogy megmutassuk a magyar labdarúgás szerettőknek, hogy van karakter ennek a csapatnak, és fel tudunk állni egy ilyen eredmény után is. Hogy látod egyébként ezt a szétesést, mi az, ami miatt ilyen könnyedén tudtak átjönni rajtunk, akár a középpályán, akár a védelmen, és két húzásból helyzeteket kialakítani? Hát az első fél időben leginkább azért, mert tényleg abszolút megpróbáltuk letámadni őket, ami azt jelentette, hogy a Séfivel mi is kiürítettük a közepét, és megpróbáltuk az ő két hatusokat nyomás alá helyezni, de ez azt is jelenti, hogy kiürült a védelmi vonalunk előtti középpálya, amit ők abszolút ott nagyon jól reagáltak le, és jól vettek észre, jól lépett vissza a kilencesük, vagy a tízesük jól forgott vissza, és ott üresbe át tudta venni. Pont emiatt beszéltük meg, hogy a második fél időre akkor csak az egyik Séfi vagy én megyünk visszalépő középpályásukkal, a másikunk meg ott marad a védelmi vonal előtt, de valahogy ez sem működött, mert nyilván a második fél időben meg még jobban, még nagyobb helyzeteket tudtak kialakítani, amikből a legtöbbet ki is tudtak használni, gólra tudtak váltani. Hogy látod most a folytatást? Most ez egy kisiklás, egy nehezebb helyzet, amit meg kell oldani, menedzselni kell, vagy most egy kis léket kapott ez a hajó? Hát ez egy nagyon nehéz helyzet, amit menedzselnünk kell. Azt is lehet mondani, hogy léket kapott a hajó, de nyilván ez aztán rajtunk múlik, hogy ezt hogy tudjuk befoltozni, hogy tudjuk kijavítani ezt a hibát, és hogy tudunk kedden felállni, és győzelemre vezetni a csapatot a bosnyákok ellen.